ha gyenge vagy hozzá. Hogy harcolj! Öleld át ellenséget! Amíg mindkét karja szorít, addig nem tud fegyvert fogni rád. De ki az ellenség? Aki szándékosan rosszat akar nekem. Hé! Aki akadályban elé áll? De az akadályok azok segítenek minket, nem? Hülye vagy! Aki jót akar nekem, az az ellenségem. Ácsimó! Akkor passzi az ellenség. Akkor az anyám az ellenségem? A rendőr? A tanár! Akkor saját magad ellensége vagy? És vajon az ellensége? Azt tudja, hogy az ellenség? De mitől lesz az ellenségem? Aki fájdalmat okoz nekünk, az az ellenség. A spárga az ellenség. Ha az aranyhörcsögön megharap, akkor ő az ellenségemmé válik? A tetováló művész az ellenségem? Aki fájdalmat okoz nekem, az az ellenségem. Tehát ha apám meghal, akkor ő az ellenségem lesz. Ne haragudj! Nem vagy te egy kicsit túlságosan. Fáj az igazság! Aki őszinte hozzánk, az az ellenségük. De miért kéne megölelnem az ellenségeimet? És mikor tudjuk, hogy mikor ölel vissza? És vajon meddig kell ölelnem, amíg meg nem fullad? Nem felejtettünk el valamit? Mit? Mit? Csak azt kell megölelnünk, aki erősebb. Aki gyengébb nálunk, azzal mit csinálsz? Megalázod! Megvered! Agyon tiposod! Egyesével átvágod azt összes inát. Száz a szöget vesz a körbe alá! Sorskódba teszed? Onnan is kiveszed? Kerék alá teszed? Onnan is kiveszed? Kis grófót hallgattatsz vele? Kampánypropagandát indítasz ellen? Beiratod a CEU-ra? Ki a Soros? Stadion építesz a kertje sarkában. Nem vagy te egy kicsit sunyi? Képmutató? Aljas? Alamuszi? Csicska? De ha te vagy az erősebb, akkor nem is kell megölelned senkit. Mondd! Te az idézetekből tanulod az életet? Na gyere! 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 Öleld meg!